Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Klasszik Kaszni legújabb adásában, én Emma vagyok, ez pedig egy Lada 1500S. A tavalyi év végén több olyan beszámolót is olvashattunk, amelyek arról írtak, hogy a Hahun több mint 5 millió forintért hirdettek meg egy Lada 1500S-t. A mi szemünket is megragadta az autó magas ára, és utána akartunk járni, hogy mi is kerül egy 1005-sin 5 millió forintba. Szerencsére a tulajdonos nagy veterán rajongó így megengedte nekünk, hogy megnézhessük az autóját, illetve részletes leírást is kaptunk arról, hogy mit is kellett tennie azért, hogy megszerezze mind az oldtimer, mind a FIVA minősítést. Ejtsünk pár szót mindenek előtt az autó márkájáról és típusáról. Az 1960-as években a szovjet pártvezetés úgy döntött, hogy korszerűsíteni szeretné az autóiparát, s vele egy új népautó termelésébe vágott bele, ami helyettesíti a korábbi moszkvicsokat. Így született meg 1970-ben az 1002-es Zsiguli, amit a Fiat 124-es mintájára terveztek. Idővel persze az elvtársak bővítették és át is dolgozták a Lada kínálatát, az 1980-as években jelentek meg a klasszikus kocka Ladák, melyek közül eddig egy 2105-ös sikerült lencse végre kapnunk. A Lada még a klasszikus kocka modellek előtt vágott bele a 2106-osok gyártásába. Ez itt például egy 1984-es példány, ám gyári kódja ellenére ez mégsem egy 1006-os, hanem egy 1500S modell. De mégis hogy lehet ez? Annak ellenére, hogy a 06-os jelölés tipikusan az 1600-as Ladák gyári kódja volt, ezzel a jelöléssel 1500-as változatok is készültek. Ezeket a modelleket a 2103-asok 1452 köbcentis erőforrásával szerelték, és a 2106 1-es kódnéven futottak. Megjelenésük idején a 2106-os Ladák a VAZ autógyár legelitebb modelljei voltak, egyben a legmenőbb, legnagyobb presztízsű személyautók is, amihez a KGST halandó elvtársai is hozzájuthattak. Az autó egy teljes körű, a legapróbb részletekre is kiterjedő felújításon esett át. A vásárlás időpontjában üzenképtelen volt, tréleren érkezett jelenlegi helyére. Rövidesen lakatoshoz küldték, aki a rozsdás részek kijavításán túl az egész géptestre kiterjedő 100%-os lakatos munkát végzett. A géptest javítását követően az 1005-sit átgurították a fényezőhöz, aki szintén alapos munkát végzett. A magas színvonalú munkához természetesen az is hozzájárult, hogy a fényező szakember még ipari tanulóként Zsigulikon dolgozott. Persze a tulajdonos nem bízott semmit a véletlenre, állítása szerint a munkafolyamatokat hetente több alkalommal is felügyelte, hogy minden a lehető legprecízebben valósulhasson meg. Az autó külsejének szépítése ideje alatt műszaki részletei is megújultak. Míg a lakatos és a festő a géptesten dolgozott, addig egy szerelő motor, fékek és a futómű felújításán dolgozott. Ezt az 1500-ast eredetileg egy 4-sebességes váltóval szerelték, viszont a restauráció során egy felújított 5-sebességes változatot kapott. Az eredeti váltót is természetesen megtartották, hogy szükség esetén ki lehessen cserélni. Az autó egyik érdekessége, hogy rengeteg alkatrész érkezett Oroszországból. Ilyenek például a sárvédők, az ajtók, de még a motorház és a csomagtér teteje is. Az autó dísztárcsái, felnyei és visszapillantó tükrei és a hajdani Szovjetunióból származnak. Ezek után már nem is meglepő, hogy a Lada utastere is egy komplett felújításon esett át. A restaurálás részeként a korábbi ajtókárpitokat lecserélték, illetve új díszléceket és kormánykereket is kapott, ezek is Oroszországból származnak. Ezen felül szükség volt egy teljesen új műszerfalra, pedálgumikra és gázpedálra is. A
A motor és hajtás felújítása szintén precíz munka eredménye, új gömbfejeket és szilenteket kapott. Maga az erőforrás egy teljes körű motorgenerálon esett át. Új olajpumpát és gyújtáselosztót kapott, a porlasztó és az AC pumpa orosz import útján érkezett. A sebesség fékentartásáért egy új első és hátsó fékrendszer felel, a benzinszivárgás pedig szóba sem jöhet, mivel a tank is új orosz import. A futómű állása is profi munka, amit egy Zsigulikra specializálódott szakműhely végzett. Még hosszan sorolhatnám, hogy mit és hogyan cseréltek, szépítgettek az autón, de sokkal többet mond az, hogy felújítását követően sikeres oldtimer vizsgát tett, ráadásul FIVA minősítéssel is rendelkezik, ahol kitűnő eredménnyel végzett. A FIVA minősítés mondhatjuk, hogy egy nemzetközileg is elismert nagy presztízsű értékelés, amely a hazai OT vizsgánál jó volt a nagyobb körültekintésű felújítást, a legeslegapróbb részletekig terjedő restaurációt igényel. Én azért hozzátenném, hogy elég ritka és különleges dolognak számít az, hogy egy szocialista autó ilyen minősítésekkel rendelkezzen. Ha részletesebben érdekel ez a különleges 1000-öcsi, kattints a leírásban található linkre, ahol részletesen megtudhatod, hogy és milyen módon javították az autót. Ha te is szívesen büszkélkednél egy gyári új Ladával, keresd fel a hirdetést, ahol megtalálod a tulaj elérhetőségeit. Ennyi volt mára a Klasszik Kösznik, köszönjük, hogy velünk tartottatok, reméljük tetszett nektek ez az adás is. Hogyha igen, akkor ne felejtsetek el lájkolni, bekövetni minket és velünk tartani a következő videóban is. Sziasztok!